Szepsér Leonóra, Pontország. Kisunokám gyakran kérdezget, s ha jön tőlem, rögtön felelek. Kellő figyelemmel hallgatja, majd nagy érdeklődéssel folytatja. Nagyikám, te meg akarsz halni? A farkas tényleg fel tud falni? Mondd meg, Nagyi, mi az a joga? A struc melyik ország lakója? Ömlik a kérdés szüntelenül, közben rázol és végezetül azt kérdezi. Egy kis pont mit ér? A papíron már 100 is kísér. Állj, itt kezdem a válaszadást. Gyere, tegyünk egy kirándulást. A csodás Pontországba megyünk. Szemed fület nyisd ki, figyeljünk. Mit látunk? Nagy a sürgés, forgás, sípszó hallatszik és kiáltás. Sorakozz, pontok egymás mellé, igyekezni, rendben egyfelé. Szót fogadtak, sorba is álltak, és nézd csak, vonalakká váltak. Függőleges, vízszintes és feldeegyenes. Nem más milyen egy sem. Sok egyenes lappá alakul, ha szorosan egymáshoz lakul. A lapok testeket alkotnak, s mondják, később bemutatkoznak. De most mintha a víz lötyögne, a vonalak minden görbülve, hullám, csiga, spirál, kör alak, mozognak, mint vízben a halak. Szerényen szól egy kicsike pont. Nekem ez egyáltalán nem gond, sőt, inkább örömömre szolgál, hogy egyenlő távolságra áll tőlem a körnek minden pontja. A rendet senki meg nem bontja. Tudják, a középpont én vagyok, de uralkodni nem akarok. Hasonló hozzám az ellipszis, mint a kör alak lenne az is. Csak megvan egy kicsit lapítva, úgy is mondják, hogy ludályforma. De most újabb alakok jönnek, elsősorban a háromszögek. Azért lett éppen ez a nevük, három az oldaluk, a szögük. Utánuk négyszögek lépkednek, négyzetek, rombuszok, trapézek, deltoidok és csényalapok, kicsik, közepesek és nagyok. Végül 5-6-8 és sokszögek, nem is lépve, gurulva jönnek. Ők zárják a síklapok sorát, el is köszönnek. Jó éjszakát! Káprázik szemünk, alig látunk, bár volna még mit megcsodálunk. Ámul-bámul kit jónak el, és megszólal. Köszönöm, Nagyikám, csodás volt ez a kirándulás, remélem még lesz folytatás. Igen, máskor is visszajövünk, akkor a testekkel ismerkedünk.